Szóval erről az autóról van szó. Körülbelül 3 hete áll itt a ház előtt. Úgyhogy meglátjuk, hogy ugyan beindul-e. Izzítógyertyát én még nem cseréltem benne, úgyhogy kérdéses, de azért rápróbálunk. Szalám tárulj! A fűtésmotor itt meg van állva. Biztonság kedvére azért izzítunk, hogy 3-szor. Na és akkor próba. Na? És beindult. Úgyhogy körülbelül 3 hete áll itt ebbe a hidegbe. Áll rajta a hó. És beindult. Igen, a belseje egyébként. Az anyós és a hátsó ülés az jó. Sajnos a vezetőülés az igen szakadt. De egy húzat ezt is megoldja. Vagy akár egy másik ülés. Nem tudom, hogy melyik az olcsóbban megúszható. Na és nézzük. És már alapjárat is vált. A fordulatszámmérő egy kicsit érdekesen működik. Nézzünk egy motorteret. Ha felnyílik a hó alatt. Úgy látom, leesett róla a hó. Itt van a motorka. Szerintem igen kellemesen jár. Füstöl nem füstöl, csupán kis vízpárát. Hát azt ilyen hidegben melyik autó nem. Még egy kép a belsejéről. Nem egy szépség, de még a mai napig beindul akármilyen hidegben. Ez lenne azért Peugeot